Már csak néhány napjuk maradt azoknak a szülőknek, akik szeretnék kérelmezni az oktatási hivatalnál, hogy nagycsoportos gyermekük még egy évet maradhasson az óvodában. A gyermek 6. életévének betöltése után a tankötelezettség megkezdésének halasztását kizárólag egy alkalommal és egy nevelési évre lehet kérelmezni. A kor szerint a 6. életév az, amikortól tankötelesek a kisgyerekek, úgyhogy az ő lehetőségük az mindegy, hogy középső vagy vegyes vagy nagycsoportban járta. Ugye a tankötelezettség az abban az évben következik be, amikor augusztus 31-ig betölti a kisgyerek a 6. életévét. Ha tehát a szülő vagy a gyám valamilyen okból úgy látja, hogy a következő tanévben tankötelessé váló gyermeke még nem érett az iskola kezdésre, vagy éppen indokolt, hogy még nem tanköteles gyermeke szeptemberben kezdje meg az iskolát, kéreméhez bármilyen lényegesnek tartott dokumentumot mellékelhet, mint például a gyermek fejlettségét igazoló óvodai vagy orvosi dokumentum. Több lehetőség van arra, hogy mi történik ezután. Ha az ügyfélkapunk keresztül nyújtja be, akkor erről azonnal kap egy visszajelzést, hogy megkapták. Ha postai úton, akkor csak akkor, ha tértivevénnyel adja fel, akkor van a kezében bármilyen dokumentum, hogy a határidőt be lehessen tartani, és ezen kívül pedig hozhat az OH olyan döntést, hogy azonnal megadja ezt a lehetőséget, hogy maradjon még egy évet, tehát hogy halasztja, de hozhat olyan döntést is, hogy a szakszolgálathoz küldi a kisgyereket egy vizsgálatra, ahol pedig a szakszolgálat fogja ezt eldönteni, hogy maradhat-e még egy évet óvodában vagy sem. A legtöbben megkapják a plusz óvodai évet, írja az eduline.hu. Az oktatási hivatal nyilvántartása szerint a 2023-24-es tanévben életkor alapján több mint 100 000 nagycsoportos vált tankötelessé. A szülők akkor közel 23 000 esetben kérték, hogy gyermekük még egy évet maradhasson az óvodában, tehát minden negyedik 6 éves esetében éltek a lehetőséggel.